Hello ismét! Köszöntelek ebben az új gitáros zenei videós sorozatban, ami félig szakmai, félig személyes videós blog lesz, sok-sokféle zenei témával, jó zenékkel, jó zenékről, sok gitározással. Ez itt pedig az első rész. No, hát bátran mondhatom, hogy az egyik kedvenc zenekarom az Opeth, akik ezen a mai progresszív rock metal szintéren egészen egyedi hangzásvilággal és stílussal rendelkeznek, mind zeneileg, mind pedig hangulatban. És hát ebben a mai részben erről fogok egy kicsit beszélni, illetve előszedek tőlük néhány témát, és megpróbálom egy bizonyos nézőpontból átadni azt, hogy hogyan tudnak ők vajon ilyen egészen egyedi stílust teremteni. Az Opethnek több korszaka is van, és talán ők az egyetlen zenekar, akikre azt tudom mondani, hogy szinte minden lemezük egyformán bejött. Legyen szó akár a korai, metálosabb, hörgősebb szikára vonalról, akár az újabbkori progresszív rockos, illetve billentyűs témákban is igen bővelkedő lemezekről, amiken egyébként egy csomó 60-as, 70-es évekbeli zenei hatás megtalálható, bár ez igaz volt a régi lemezeikre is, ami annyira nem is meglepő, hiszen akár felt az énekes, gitáros zeneszerző kedvencei között, hogy a metal bandák mellett olyanokat is megtalálunk, mint például a Beatles vagy Joni Mitchell. Úgyhogy mondhatjuk, hogy ez az egyik oka annak, amiért az ő zenéjük olyan, amilyen, hiszen a zenei hatások nagyon meghatározók minden zenész életében a későbbiekre nézve. Mik voltak jellemzők erre a korszakra, a 60-as, 70-es évek zenei korszakára? Hát nyilván nem a nagy riffelgetés, hiszen akkor még nem nagyon voltak metal bandák, nem tologatták a power chordokat, nem hangoltak mélyre, nem voltak ilyen töki torzított hangszínek, nem nagyon zúztak. Na jó, hát azért zúztak, csak egy kicsit más formában. Ami viszont tényleg jellemző volt, az az akkordos megközelítés, illetve az akkord alapú gondolkodás, ami hát valljuk csak meg a mai mainstream metal bandáknál azért nem annyira jellemző, főleg nem a riffekben, legfeljebb az ilyen akusztikus, bontogatós témáknál, de a riffekben nem feltétlenül. Az Opethnél viszont igen, náluk megvan ez is, tehát is ezt a kétfajta megközelítést, tehát ezt a riffesebb, metálosabb irányt keverve ezzel az akkord alapú gondolkodással tudtak egy egészen egyéni stílus kialakítani. A másik pedig a hangulat. Ha megnézzük ezeket a hasonló vagy közeli stílusban mozgó progresszív rock zenekarokat, akár a 70-es, 80-as évekből, akár a mai ilyen post vagy neo pro rock zenekarokat, azt látjuk, hogy egy csomó ilyen dúros hangnemet használnak, dúros témáik vannak, ilyen oldottabb, vidámabb hangulatokkal operálnak. Az Opethnél viszont pont ellenkezőleg inkább ezeket a szomorkásabb, borúsabb hangulatokat emelték át ebbe az akkordos megközelítésbe, és ez a másik ok, amitől olyan egészen egyedi a zenéjük hangulata is. Náluk olyan 90-95%-ban inkább mól hangnemek vannak, mólos akkordok vagy akkordmenetek, ráadásul nem is ilyen alapakkordokkal, tehát nem ilyen hármas hangzatokkal operálnak, hanem sokszor inkább ilyen színező hangos akkordokkal, aztán akár egy témán belül akár ilyen több hangnemet is kevergetnek, nagyon érdekesen használják ezeket az akkordokat is. És akkor most nézzünk is néhány példát, hogy mi is történik náluk. Illetve mielőtt elkezdenénk, azt még hagyd mondjam, hogy ők nem hangolgatják el a gitárokat, nincsenek 7 húros gitárok, meg nincsenek ilyen modern, gentes hangolások, meg semmiféle ilyen drop hangolások, semmi ilyesmi. Kivéve egy lemezen, a Ghost Reverie-en ott egy nyitott D-moll hangolásban voltak, de hát annak meg volt az oka, hogy miért. Legalább ebben sem majmolják a trendeket, meg hát nyilván tudják azt is, hogy nem kell az jó mélyre hangolni, hogy súlyos zenéket tudjanak tolni. A másik pedig a technikásság. Mondhatjuk, hogy minden egyes tag képzett és jó zenész, mégis ott az a folyamatos ilyen kényszeres technokrata magamutogatás, hogy fú, nézd milyen ultra technikások a riffjeim. Olyan, mint hogyha szólóznék, pedig ezek még csak a riffjeim voltak. Hát mi lesz majd, hogyha szólózom? Hát beszarsz. Sőt, én is. Szerencsére ilyen sincs. Haladjunk időrendben, kezdjünk egy korai Still Life lemezes dallal, a God Has Lamented, és ebből nézzünk egy-két témát, így szól az első. Mit is használ itt? Először is 3 mól akkorddal kezd, nem csak sima power chordokkal, hanem teljes akkordokkal. És aztán pedig jön a szűkített akkordnak a kibontása, illetve riffé alakítása. Jellegzetes szűkített kvintes hangköz. Egy kis félegész skála, aminek szintén van egy ilyen szűkített jellege, és aztán úgy újabb szűkített akkordot játszik ki. Hát van ennek egy ilyen jó kis sajátos, markáns, erős hangulata. Mindez persze sokkal több torzítással, én most csak azért használok nagyon kevés gaint, mert valaki egyszer azt mondta, most sajnos nem tudom, hogy ki,
hogy egy metáldal is akkor igazán jó, hogyha egy szál gitárral, egy szál akusztikus gitárral is vissza lehet hozni ugyanazt az atmoszférát vagy hangulatot, amit a teljes szám is közvetít. A következő téma ugyanebből a dalból. Itt is egy ilyen szűkített akkorddal indul, amit aztán különféle akkordfordítások követnek. Először is egy cis félszűkített C major 7 és egy H-moll. És egy R-re zár a végén, tehát ez a riff gyakorlatilag egy teljes akkordkör, amit itt fent láthattunk is az előbb. Ezután következik egy kicsit dallamosabb téma, de még mindig torzított gitárokkal. Ezek mindig teljes akkordok voltak, és aztán egyszer csak hangnemet vált, átmegy egy következő témába, egy akkordbontásos részbe. Nagyon szeretik ezeket a basszusvezetéseket, hol fölfelé, hol pedig visszafelé vezetni. És hangnemváltás. Hát így. Sokat lehet egyébként tanulni a témákból, hogyha megnézzünk párat, illetve sokat lehet meríteni is. Miben különböznek még az átlag metal bandáktól? Például abban, hogy a zenéjük több szólamú, azaz a témáikban, a riffjeikben sokszor van, hogy egyszer több gitárszólam is megszólal egyszerre, és ezeket nagyon ügyesen és változatosan alkalmazzák és kombinálják. Nagyon szeretik például az ilyen oktávos hangzásokat. És ráadásul még a basszusgitárnak is saját szólama van, tehát nem csak alájátszik a gitárnak, nem csak kíséri, hanem valóban önálló hangszerként működik. Nézzük egy-két témát a Trappery Force című dalukból, ami az egyik legjobb metálos lemezükön van a Blackwater Parkon. Két moll akkorddal indulunk, egyik egy C-moll, másik egy B-moll, de ez is azért ki van egészítve egy-két színező hanggal, itt egy 9-es hang szerepel. Gyönyörű váltás, már is megalapoz egy mély atmoszférát, ennél a dalnál egyébként is inkább ez a hangulati szféra van előtérben. Ezután jön egy akkordfordítás, amit aztán egy ilyen perakkordos megoldás követ, ahol az akkord az ugyanaz marad, de a basszusok folyamatosan változnak. Aztán tovább megy a dal, és azt mondja Åkerfeldt, hogy itt egy A-moll akkord volt, illetve egy C-moll, amelyet ilyen klasszikus értelemben nem férne bele ugyan egy hangnembe, de tengelyrendszeres értelemben igen. Tehát attól szól, jól van ennek egy ilyen tengelyrendszeres magyarázata, mind a kettő akkord tonikai tengelyen található, anélkül jobban belemerülnénk most ebbe. És aztán ismét következnek az oktávos tologatások, amik azért igencsak jellemzők ennél a témánál is, és az pedig egy akusztikus rész követi majd. Egy A-moll 9 és egy S félszűkített található a téma elején, amit aztán egy ilyen üres úrokra épülő csúszkálós rész követ, ami szintén gyakori náluk, több dalukban találunk ilyen üres úrokra épülő témát. Itt például mindvégig szól a B és az E úr.
Nézzük most egy újabb dalukat, a slágeresebb Burden-t, ahol nagyon érdekesen fűzi egymásba a különféle hangnemeket, mégpedig úgy, hogy azonos alaphangú akkordokat változtat át durból mollba, illetve fordítva. A-mollal kezd az első hangnem. Itt egy váltás. Újabb váltás. És itt a végén szintén. Tehát hallható, hogy itt többféle hangulat, illetve többféle hang nem is megfér egymás mellett. Csak úgy, mint a Love Long Cry című dalukban, ahol egy B-moll hangnemmel indítunk. És amire visszaérünk a B-re, ott már nem mollként, hanem durként van jelen. Hallható, hogy mennyivel oldottabb már ez a hangzás. És aztán pedig jön a refrén, ami D-ből indul. Nos, hát igazából ebben a részben egyet szerettem volna átadni és elmondani, hogy a saját szemszögemből nézve miért is van ennek a zenekarnak ilyen egészen egyedi zenei világa. És természetesen ajánlani is szeretném az Opetet, főleg olyanoknak, akik még nem ismerik, de szeretik az e-fajta stílusokat. A következő részben, ami majd pár hét múlva lesz esedékes, majd egy egészen más jellegű témáról fogok beszélni. Remélem, hogy tetszett a mostani adás, és velem tartasz legközelebb is. Ciao.